Hello, hello! Köszöntök mindenkit! A mai napon gomba lesz készítve. Csiperkegomba, barna csiperkegomba, egy fél kilót fogok felhasználni, és ehhez háromféle módszert fogok alkalmazni. Először lesz egy majonézes változat, lesz egy tojásos változat, és lesz egy rizses változat. A barna csiperkegomba tisztításáról alaposan mossuk folyóvízbe, és hát ezeket nagyon egyenként át kell teljesen nézni, mert a bőrét, a héját, ezt meg szeretném tartani, és hideg vízbe. Nagyon alaposan, hogy ne maradjon rajta semennyi föld. Miután jól megmostam a gombákat, utána megszárítom a konyharuhával. Egyenként így leítatom róla a vizet. Így. Szépen. Akkor miután a gombát megtisztítottam, illetve megmostam, most fel fogom darabolni, és nem túl nagyokra, nem túl aprókra. Mert úgyis össze fog főni. Hagyom ilyen. Kapjam azt az illúziót, hogy ez valóban gomba. Nem valami összetört cucc. Jó, akkor ennyi a vagdosásból. Kevés vajat és kevés olajat itt fellevítek, egy kereszt fokhagymával. Hagymát is csak addig pirítom, hogy egy kicsit azt a csípős illatát és ízét elvegye. Tehát nem sokáig. És akkor belerakom már is a gombát. Kakukkfű, jön hozzá, a gombának a legjobb fűszere a kakukkfű, szerintem természetesen. Most ezt a gombát csak annyira akarom megpárolni, hogy ne legyen nyers. Tehát nem fogom nagyon főzni, de
jövök a következőben. Gyorsan leveti seresztet. Ez elmaradhatatlan csili. Pici. Viszek rá egy nagyon kevés petrezselyet. És még teszek hozzá egy kis metélőhagymát is. Így. És most már megsózom. Így. És kész. A főzés kész. És akkor a gombát azt lecsöpögtettem. És akkor most ide belerakom, hagyom, hogy meghűljön egy kicsit. Addig elkészítem Most elkészítem akkor a mártást, a majonézes mártást. Ehhez a mennyiséghez rakok egy kanál, tehát kettő kanál. 2 kanál majonéz és 2 kanál. Teszek bele egy pici metélőhagymát, még díszítésképpen. Borsot. Így, és akkor megvárom, még kihűl, és akkor összekeverem. A kenyereket fokhagymával bedúzsolom. Akkor most belekeverem a mártást. Teszek bele még egy kis petrezselymet. Így, és akkor a kenyérre rárakom. Megkóstolom. Nagyon jó. Perfekt. Emlékeztek? Ezt itt hagytam, ezt a gombalat, és mondtam, hogy majd be fogom sűríteni, és most már eljött az a pillanat, hogy csinálok belőle egy szószt. Majdnem, hogy csak is lett. Úgy. Kész is van. Akkor elkészült a rizs.
Ez a gombaszósz, amit ezt a gombalevet meghagytam, és akkor még a tetejére teszek, közepére teszem a gombát, a majonézes gombát, így. Szórok rá egy kis metélőhagymát. Így néz ki. Nézzük meg ezt a nagyon egyszerű és egészséges fogást. Nagyon finom. Nagyon jó. Felütöm a tojásokat. Karamellizálódásig. Most már elkezdett a hagymag karamellizálódni. Ez tulajdonképpen már elég is. Még a gombával együtt fog de azt nem vettem föl, azért, hogy gyorsabban puhuljon. Teszek hozzá sót, egy pici zsáját, és tárkonyt. Lehet hozzá még egy kicsi petrezselyem is, színek miatt. És hát én nagyon szeretem a metélőhagymát, az ízét, az is mehet hozzá. Ja, és egy pici bors, nagyon minimális bors, úgy. Fűszerekből elegendő is. Így. Nagyon gyorsan kész van, és a gombát én szándékosan nem szoktam agyon pirítani, mert például szeretem megenni a gombát nyersen is. Akkor már nincs más hátra, egyet még keverek rajta. Nagyon jó az illata, kicsit így elosztom. És akkor most
Nem 2 tojást, hanem 3-at ütök rá. És akkor ez biztosan elegendő lesz. Picikét így elosztom, ahol legyen egyformán, és akkor letakarom. Itt óvatosan bánok vele, picikét, hogy ne égjen oda, akár én is öntöttem alá egy kis olajat még, úgyhogy még az utolsó pár percre még egyszer letakarom, és akkor jön a tálalás. Már meg is sült, és akkor igyekszem ide kirakni. Nem annyira egyszerű. A hagyma nagyon jó karamellizálódott. Hát ez most nem lett valami szép, de hát bakik is vannak. Úgyhogy így néz ki. És kék penészes sajtot szórok rá, egy pár darabot. Így. Ezek jó sósak. Ez egy tiroli fajta. Így. Ilyen lett. Talán jobban látszik. Nézzük meg, hogy mi főtt, mikor, mi lett készen elkészítve. Nagyon finom. Ez a kék sajt kifejezetten illik hozzá. Kék penészes sajt.